Beszeretném nektek mutatni a házamat, amit Survivorbe építettem. Először itt van a kertem. Hát most ennyiből élünk. Nem sok minden van. Jaj. Itt van a házam, eddig csak ilyen kicsit tudtam építeni. Itt van a chestbe a süti minden. Ez lenne az a kicsi házam. Két fele is lehet menni. Itt a menekülő vészjáratunk. Erre pedig fel lehet menni. Elkerítettem magam ilyen fákkal. Megmutatom az állatomat. Itt van a lovacskám, Amadeusnak hívom. Nagyon jól dolga van, ehet, ihat, mindent csinálhat, felszedjük. És vele szoktam vágtatni, meg minden egyebet. Nagyon nagyot tud ugrani, azt neki néztette. Mi történt? Kiöl meg. Amadeus, gyerünk, ne öl meg. Itt van az elessége. Ide leraktam neki. Itt van az a kaptár. Ki öl? Visszarakom a helyére. Nem lehet. Na, ennyibe, Amadeuskám. Elkötjük. Amadeus, jó legyél. Jó, Amadeust oda kötjük a... Hoppá, jól vagy? Amadeuskám. Oda kötöttem. Nem akarok belemenni a vizébe. Ebből iszik a ló. Na és így honnan megyek ki. Nem akarok belemenni. Oké. Hát akkor menjünk. Na talán még ide kéne egy fa, hogy lefedje az egészet. Ez itt ugye a kijárat, ez egy út felé vezet. Majd ide fogok nektek építkezni a barátommal, majd a barátommal fogok kezdeni, és majd ide azt akartam, hogy ide építjük majd még azt a... És akkor menjünk vissza a házamhoz, meg hogy ne vesszünk el, bár nem, hogy elvesztem. Ez egy nagyon pancélerős. Itt lehet néha látni, hogy csinál a lovacskám. Most nem látjuk éppenséggel. Oké. Ez itt a titkos járatom, de mindig szoktam feljönni. Itt van egy ilyen, ezt is én csináltam. Nézzük meg, hogy a kertből a... Hát már lehet is a búzát kiszállítani. 3. Az jó, az nekem jó. Csak most ennyire van szükségem. Megint kenyeret fogunk csinálni. Ja, kenyér, az fontos élesség. Berakjuk a chestünkbe. Fölösleg most itt. Retekből nem, csináljunk a chesteljünk. Tudunk chestelni, mindig. Ilyen piros parkettára fogok gyűjteni a retekkel, hogy ilyen elegánsabb legyen a hely.
Ha retek kinő, jó lenne, mert akkor tudnánk ilyen piros szőnyeget is csinálni. Nőjetek, nőjetek. Lemegyünk. Ezt is berakjuk a chestbe, most fölösleges. Bár négy van. Nézzük meg, hogy bármit is tudunk belőle csinálni. Na nézzük, tudunk belőle chestelni? Nem. Oké, nem egy ilyen. Az lehet róla szó, hogy összejön. Na, ezt innen csinál, ezt innen ki. Na, nézzük, remélem ez a blokk. Így, és... Bár van. A főzőt is csinálni. A főző jövök. Na, craftoljunk egy bájital főzőt. Hol vagy bájital főző? Ez nem az. Itt van. 3. Ja, arany kell. Aranyirút. Akkor csináljunk egy Hát csináltunk egy kőkardot. Bár nincsen csak fakardom, azért jól jön. Fakard. Ezt rakjuk vissza a chestünkbe. Ennyi lett volna a mai videónk. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel, vagy lájkold ezt a videót. Sziasztok!